she said, I bet you've been wondering where I've been going all of these nights. Where are we going now? I'm gonna do my routine for you. Under and Christmas? Yes. To do what? Olyan jó dolgunk van, mert mi most elsőként szavazunk, mert otthon csak holnap van a szavazás. Mi mondhatjuk, hogy az elithez tartozunk. Voltál már itt szavazni? Voltam egyszer. Aha. És ugyanitt volt? Ugyanitt, igen, minden. Mi? A szavazóhelyiség ugyanitt volt. De nem a magyar, hanem az USA. Ja, mi a franciákhoz mentünk akkor, Mari? Francia? Magyar szavazáson, választáson voltatok? Yo no sabía eso. Sí. Tú no puedes... Yo pensaba que sí se podía tener las dos. Puedes tener doble ciudadanía. Yo tengo, por ejemplo, yo tengo la cubana. Ami téged mióta foglalkoztat ennyivel a politika? Kislányként is? Én kezdtem úgy szépen. Amikor kislány van egy, én nézsem, ami az, amikor volt 56 Magyarországon. Aha. Kereszt apám, ott volt a rádió mellette, és hallgatott. Kubában. Négy éves voltam. Még kislány voltál nagyon. Uh-huh. Arról emlékszem, és mindig a mi házunk az asztalnál, ebéd, mindig beszélgetek volt, hogy mi van, mi lesz. Amikor a populista most csinálja. Uh-huh. Az. Nagyon merges vagyok, hogy ilyen magas, hanem... Alacsony, színvonal egyre alacsonyabb. Vagyok. Hát ez évről évre így van. És Gyurka, te mikor szavaztál először? Mert te 56 előtt szavazhattál már otthon, nem? Persze. Aha, emlékszel az első voksolásodra? Tell me again. You have to look for the... The building, the consulate. The vice consulate. If it's 22, we're for the... Tienes que girar en Alcázar hacia la izquierda. 22-21, ¿no? 21-21. 21-21, yeah. Ajá. Alcázar es antes de Alhambra. Para hacer eventos. Ahí atrás. Sí. Menjünk, Gyurka, mindjárt ott vagyunk. Jó, látszom, Maritza. No, no, segura. Sí. Jó napot! Túl vagyunk a szavazáson, milyen érzés? Nagyon nagy megkönnyebbülés, túl vagyunk rajta. Köszönöm. Nagyon jó. Túl vagyunk a választáson, és jó élmény volt külföldön szavazni. Talán én csak annyit tennék hozzá, hogy azért nem semmi, hogy Miami szívében, a Coral Gables negyedben 300 honfitársunk szavazott egyidejűleg egy nappal az otthoni választások előtt, úgyhogy csupa-csupa magyar szót hallottunk. Azért ez élmény, felemelő.